Nézzünk bele ebbe a kis dobozkába. Jó nagy, belefér a kábel. Legelőször a kondenzátor előtöltést. Itt meg van egy ilyen 3 kW a 70-es. Ha már itt van a műszer, akkor egyúttal nézzünk egy jelalakot is. Na akkor elindítok egy kis fogyasztót. Hálózat megránt. Hát most viszi vagy nem viszi, érted? Hát most ez itt a kérdés. Üdvillő módon mindenkinek! Egy újabb inverterteszt fog következni, de ez most a Banggood jó voltából egy 3 kW-os inverter, amit egyébként ki fogunk sorsolni a batonyai rendezvényünkön, azok között, akik oda el fognak látogatni, tehát egy valaki haza fogja vinni ezt a dolgot. Kapásból jön az inverterrel egy user manual, jön egy csomag, valami csavar, vagy kipli. Van ebből biztosíték is, van ebben sok minden gyakorlatilag. Tehát nem ez az érdekes. Kapunk egy apró kis dobozkát, ez lesz a wifi, és természetesen az inverter. Nézzünk bele ebbe a kis dobozkába. Konkrétan. Aha, ez már a nagyon modern kivitel. Kérlek szépen, ennyire kis picike. Nézd meg, egy újnyi vastag, RJ45-ös csatlakozó. Természetesen megvan hozzá a port is, ahol ezt csatlakoztatni kell. Hát nekem ez kínai. Ez meg angol. Telepítés nagyon-nagyon egyszerű egyébként. Legelőször is kell letöltsünk egy alkalmazást a telefonunkra. Android iOS-re rendelkezésre áll a Solar of Things nevű applikáció. Kell csináljunk egy fiókot magunknak. Ugye meg kell adjuk az e-mail címünket, kitaláljunk egy jelszót magunknak. Be kell lépjünk természetesen. Megkeressük a kis eszközünket. Kiengedjük az internetre, azaz megadjuk a wifi hálózatunkat és jelszavunkat, hogy tudjon az internetre kilátni az inverter, mármint maga a logger csak természetesen. És akkor ugye újra fog indulni az egész eszköz, azután már csak hozzá kell adjuk a fiókunkhoz a regisztrált kis loggert idézőjelbe, akkor lesz szükség arra, hogy QR kód segítségével beolvassuk majd szépen, hogy pontosan melyik eszközről beszélünk. 28,5 centi, szer 38 centi, szer 11 centi. Hát jó nagy, ahhoz képest, hogy csak egy 3 kW-os inverterről beszélünk. Bal felső sarokban találjuk a bemenetet, tőle jobbra a kimenetet, bemeneten van egy biztosíték is, 2 földelőcsavar, 2 ventilátor, akkucsatlakozó, csokis megoldás, nem sarus, és egy elég nagy napelem oldali csatlakozó áll itt rendelkezésre. Ezt általában nagyon leszokták spórolni, itt most ez egy ilyen rendes méretű, ebbe lehet így vezetéket is tenni. Kapunk egy normál kijelzőt, normál gombokkal, szellőző, és kapunk egy RS232 és egy RS485-ös portot is. A címke tanúsága szerint 2026-os februári gyártás, tehát egy új modellről beszélünk. 3000 volt per 3000 watt, mínusz 10-től 50 fokig lehet üzemeltetni, IP21-es, tehát beltéri. Attól függetlenül, hogy mínusz 10 fokban is lehet üzemeltetni, kültérre ez nem ajánlott, ez csak beltérre szigorúan. 24 voltos névleges feszültségű, 138,9 ampert is képes felvenni. Hát igen, 3 kW-ról beszélünk végül is, úgyhogy valóban meg tud annyit tenni, hogy megrángatjuk rendesen. 230 volt, 50 vagy 60 helyez 13 amper egy fázison, ami ki fog belőle jönni. AC töltő is van a készülékbe, 27 volt a névleges feszültség, 60 amperrel tud tölteni. A bemenet az pedig 230 volt, 50 vagy 60 Hz, 20 amper. Kimenet továbbra is csak 13 amper. Tehát nem lehet többel fogyasztani, mint 3 kW, akkor is, hogyha hálózatmódban vagyunk. Napelem oldalon 3000 wattnyi napelemet lehet rákötni.
Azt mondja, hogy a maximum töltőáram az 100 amper lesz, és ami érdekes, az a napelem oldalnak a bemeneti tartománya 30-tól 500 voltig fogad. Ugyanakkor viszont rögtön meg van jegyezve az is, hogy 300 és 400 volt között legyen. Nagyon jó ez a napelem oldali csatlakozó, nekem ez nagyon-nagyon bejön. Jó nagy, belefér a kábel. AC oldalon lehetne nagyobb egyébként, de pont megfelelő, maradjunk annyi, hogy beleférsz. Akku oldalon a 25-es kábelt egyébként minden probléma nélkül elnyelte. Ugye nekem 35-ös jön ide ki, de sarus csatlakozó, éppen ezért ugye ez egy másik sarus kábel, és akkor így meg be tudtam szépen tenni a helyére. Tehát ez most egy ilyen provizórikus bekötés per pillanat. Mivel, hogy 138 ampert is megért a készülék, én azt mondom, hogy ide most egy 100 amperórás akku az édeskevés. Kiszolgálni kiszolgálja, mert tudjuk, hogy megfelelő egyébként, de alapvetően ide minimum 200 amperóra akku szükséges, hogyha ezt üzemszerűen akarja valaki használni. Legelőször a kondenzátor előtöltést fogom elindítani. Ha mindent rendben csináltunk, akkor itt maximum izzani fog a izzószálunk, és itt szépen fel fog emelkedni a feszültségünk. Márpedig nincsen rövid zárlat, szépen felemelkedtünk itt ott 28 voltig, tehát most már felkapcsolhatom a főbiztosítékomat. Bekapcsolom az invertert. Szép színes kijelzőt kaptunk. Nagyon picit, de színeset. Még várjuk, hogy elinduljon a rendszer, még gondolkozik. És elindult. Megjelent a 230. Annak rendje módja szerint villog a kis AC per inverter lámpánk. Menjünk egyet a menübe, némítsuk le. Jó, innentől kezdve néma lesz a készülék. Na, belépünk a menübe. USB módban vagyunk, nézzük, hogy mivel állunk szembe. SUB, SBU, USB. Tehát Utility Solar Battery, Solar Utility Battery, Solar Battery Utility. Ez a töltőáram akar lenni. 60 amper az teljesen jó lesz nekünk. APL-ből most átrakhatjuk magunkat gyakorlatilag UPS-be. Akku ügyileg van AGM, Flooded, User, Lithium A, Pill, ez vagy Grovat, vagy valami más. Na, ez lesz a Grovat, akkor a másik az valami más volt. Lithium B, Lithium C, és körbeértünk az AGM-hez, Absorbed Glass Mat. Jelen pillanatban userbe fogunk menni. Ugye itt mi állítjuk be a feszültségeket. Eco módot nem akarunk bekapcsolni, maradunk 50 Hz-en, 230 volton. Állítható a feszültség. Hallássuk tudom lejjebb menni 220 voltra. Egyébként simán engedte, hogy levegyem 220-ra menet közben. Menet közben minden probléma nélkül levettük 220-ra. Jó cucc, tetszik. Hálózatból 30 amperrel töltene. 23 volton megyen a hálózatra. 27 volton jön vissza akus üzemmódra. 16-os a töltés lesz. Én azt mondom, hogy Osho, mint Only Solar, de megnézhetjük, hogy mi van még itt. CUE, CSO, SNU és Osho. Tehát ki tudjuk választani azt is, hogy csak hálózatból, csak napelemről, hálózatból és napelemből elsődlegesen és hálózatból. Osho az, mint az Only Solar. Beep off, tehát nem fog csipogni. ESP, ezt át kell tenni, ezt az ESP-t úgymond FEP-re. Ebben az esetben a kijelző ott fog maradni, ahol hagyjuk, a főképernyőn. Háttérvilágítás, bypass enabled,
és ez pedig len a cut-off feszültségünk 22 volton van. Ez lesz a maximum töltés, 28,2 az nekünk teljesen oké. 27 volt az a csepptöltésünk, hát akkor ezt feljebb vesszük. Én úgy szoktam, hogy ugye nagyjából legalább ott legyen, ahol a teljesen teli. Alatta 1,2 maximum. És van még egy cut-offunk, ez 21 voltra van állítva. Ekvalizálással kapcsolatos dolgok, hát ezek ki vannak kapcsolva. És a BMS-t tudjuk kibekapcsolni, hogyha szeretnénk. De hát egyenlőre még nincs ilyen dolgunk. És van egy pár darab menüpont itt, ami... Ja, ez a BMS-hez kapcsolódik, jó, eszembe jutott menet közben. Hogy a BMS-nél meg tudjuk gyakorlatilag adni, hogy hány százalékon történjenek az ilyen átkapcsolások, kikapcsolások, visszakapcsolások, stb. Külön értékek vannak. Itt meg van egy ilyen 3 kW, a 70-es. Ezt nem láttam a könyvébe egyébként, de majd megnézzük. Vajon van-e penrelénk? Na, mérek egyet a védő és a nulla között. 17 volt, hát itten nincs penrelénk. Mérek egyet a védő és a fázis között. 201 volt. Akkor most mérünk egyet a nulla és a fázis között. 219,7 volt. 220-ra állítottam be egyébként. Ha már itt van a műszer, akkor egyúttal nézzünk egy jelalakot is. Teljesen jó a színusz. Tegyünk rá kis terhelést is. Első körben úgy gondoltam, hogy elindítok vagy 3-4 hősüsit. Ez egy ilyen körülbelül 2 kW-os terhelés. Itt már azért a színusz teteje kicsit mintha már nem olyan lenne, mint amilyen volt. 2 kW-os a terhelésünk. 91 amperrel merítjük az akut. Hát egy ilyen bőség zavara, úgyhogy azt mondom, hogy tolok rá még egyet, és közben nézzük a jelalakot. Igen, a színusz teteje az úgy, hát lesimult, maradjunk annyiba. 2,5 kW-nál járunk. 116 amperrel terheljük az akut, 24 volton vagyunk. És akkor, ha már lúd, akkor legyen kövér. Elindítok még egyet. Igen, még csúnyább lett a jelalak. 3 kW felett vagyunk egyébként. 142 amperrel nyúzzuk az akut. Már ezért mondtam én azt, hogy ide 100 amperóra akku kevés lesz. De még 23 volton vagyunk alapvetően, tehát itt nem az a probléma per pillanat, hogy az akku nem bírja kiszolgálni. Az akku kibírja szolgálni, viszont az invertert nem erre találták ki, hogy 3 kW-on beüvesset folyamatosan. A 2,5 felett viszont már elbírja minden probléma nélkül. Ugye ott belevérünk a 80%-os szabályba. A jelalakunk az mondjuk ott is egy kicsit olyan, amilyen, de határeset maradjunk annyiba. Meg fogjuk ezt nézni napelemmel is egyébként. És ha lúd, akkor legyen kövér. Visszakapcsolom itt ezt a másikat is, és még nyomok rá egy kis terhelést. Hát úgy enyhén szólva túlléptük a 3 kW-ot, 3,2-nél járunk, és már sikoltozik. Na de 3-at ígér, szóval mit várunk? És meg is védte magát, 7-es kóddal megállt az egész rendszer. Szóval idáig rendben van, nem tudod túlterhelni. Mármint, hogy tudod, de megvédi magát. Nem hagy nyugodni ez a 70-es menüpont, hogy vajon ez mit jelenthet. 3 kW-os érték van per pillanat beállítva. Tehát láthattuk, hogy 3 kW-ig tudtuk egyébként terhelni az invertert minden gond nélkül. De mi volna, hogyha elállítanánk valahova? Én már megtettem az előbb egyébként, de akkor egyúttal demonstrálom. Leveszem 900 wattra ezt az értéket, ugyanis le lehet venni 0,9 kW-ra. Például most pont annyin van. Elmentem, kilépek, és nézzük meg, hogy mi történik a vasalóval, ha én most üzemeltetni akarom. Oda lépek wattos értékbe, hogy wattos értéket mutasson. Tudjuk, hogy a vasaló egy picivel többet evett, mint 900 wattot. Egyből dobja a 07-es hibakódot,
és le is tilt egyébként rövid időn belül, ugyanis 900 wattot engedélyeztünk az inverternek, tehát te szabhatod személyre, hogy hány wattnál tiltson az inverter. Le lehet venni 3 kW talán minden probléma nélkül. Másnap reggel lett, az első kérdés az, hogy ha adok napelemet a készüléknek, akkor elkezdi-e tölteni az akut kikapcsolt állapotba. Hát a napelemre reagált azonnal egyébként. Az ikon az ott van, még ugye gondolkozik, hogy most mi csináljon. De én úgy látom, hogy elkezdte tölteni az akut. Lássuk, hogy a valóságban is megtörténik ez. Meg, nagyon kevés jön egyébként be, de meg. Ez a nagyon kevés 15 ampere már. Szép lassan emeli a teljesítményt. 60-ig felszaladhatna, bár nem tudom, hogy jön ebbe 60 ampere per pillanat, vagy nincs. A lényeg az, hogy tölti az akut kikapcsolt állapotba is. Na lássuk akkor, hogy a saját bevallása szerint 350 volt, 3 ampere, ami bejön, és szépen, és csak most kezdi emelni a teljesítményt. 42 ampernél járunk. Igen, már itt is. Tehát tölti az akut kikapcsolt állapotba. Hát azt tudni kell a napelem oldalról, hogy 30 és 500 volt között lehet, papírforma szerint azonban 300 és 400 volt közé kell tenni, hogyha azt akarjuk, hogy legyen hatásfok is. Így már azért elég hangos, maradjunk annyiba, amikor itt a napelem oldal elkezd dolgozni. Na de hadd töltsön egy kicsit, az este használtunk el belőle. Természetesen menet közben be is kapcsolhatjuk az invertert, minden probléma nélkül fog működni. Kéne neki működni, maradjunk annyiba. Így van, tesz is a dolgát. Egy pillanatra elengedte a napelem stringet egyébként. De most már folytatja is a töltést. Most kezdi emelni megint a töltőáramot, és megint indul a ventilátor. Jó, hadd töltsön fel az akku teljesen. Nézzünk önfogyasztásokat. Jelen állás szerint rendelkezésre áll az akku, és rendelkezésre áll a napelem is, tehát fel van kapcsolva itt a napelemünk. Látható, hogy van a szükséges feszültség. Látható, hogy az akku az nem merül mindaddig, amíg van napelem. Le fogom kapcsolni a napelemet. Ebben az esetben már tisztán látható, hogy 1,5 amper. Hát körülbelül 40 watt, amit üres járatba terheletlenül felvesz az akuból az inverter. Na akkor nézzük meg, hogy ha bekapcsolom a hálózatot, akkor mi történik. Azt úgy hallottam, hogy bypassra álltunk. 1 amper az akuból továbbra is. Hálózatból 2 watt hatásos. Van egy kis meddő is. 0,7 amper. És jelen pillanatban full bypassban vagyunk egy az egybe. Tehát nincs napelemünk. Na nézzük meg, mi történik, hogy ha reggel lesz. Akkor valami fog-e változni. Továbbra is veszi az 1 ampert is, és közben a hálózatra is van támaszkodva. De a napelem még nem aktív, mindjárt aktív lesz. Hát nem látok változást. 2 watt hatásos. Ugyanaz a meddő. Tehát hiába van hálózatunk, de valami történt. Nagyon-nagyon lassan reagál, de történt valami. Most elkezdett akut tölteni, hát gondolom, hogy nem hálózatból csinálja, ugyanis hát 7 watt nem lenne hozzá elegendő. De picivel most több jön a hálózatból, hatásosból, és a meddő is megnőtt 1,27 amperre. Most USB módban vagyunk, tehát hálózat rendelkezésre áll, napelem rendelkezésre áll, és akkor nézzük meg, hogy mi történik, ha én elindítok egy fogyasztót. Hálózat megránt, akkuhoz nem nyúl, ez ennyi. Pozitívban vagyunk természetesen.
Nyilván már megállt volna, hogyha nem lennénk pozitívba. Hát nem úgy néz ki, mint aki le akarja dolgozni, bár az is igaz, hogy most a Utility Solar Battery van beállítva neki. Létezik, hogy jól működne? Hihetetlen. Teljesen oké. Várjál, most megállítom. Nem történt semmi. Teljesen oké. Na nézzük azt akkor, hogyha azt mondom neki, hogy menjünk SUB-be. Aha, és így most már nem bypassba vagyunk, most már a kiegészítőbe vagyunk. Na akkor elindítok egy kis fogyasztót, hálózat megránt, és ledolgozta. Akuból nem használ semmit, még töltődik az. P pozitív természetesen. Adok neki egy 1 kW-os fogyasztót, hálózatra támaszkodott megint, és szépen ledolgozza. Szépen tartja egyébként a munkapontot. P pozitív. Akkor adjunk az érzésnek. Adok neki még egy kis fogyasztót. Megint a hálózatra támaszkodik. Összesen már 2,5 kW-ra kimenünk. Napelemből ledolgozza. P pozitív. És egy 50 wattot veszünk a hálózatból, hatásost. A meddő az megvan továbbra is természetesen, mert ugyanúgy 1,85, még nőtt is a meddő egy kicsit. De 50 watt körül veszünk, úgy, hogy 2,5 kW-tal fogyasztunk. Na de mi történik, ha én most megállítok valamit, mondjuk a 2 kW-os villanykályhámat akarom most megállítani. Nem történt rugás. Figyeld meg a műszereket. Megvárjuk, hogy ledolgozza. Itt a napelem oldalt kell nézni, és itt az ampermérőt. Pont a két szélsőt. Még nem dolgozta teljesen le. Még mindig 120 wattot veszünk a hálózatból. Pont most játszanak ezek a fellegek egyébként. Nem akarják hagyni, hogy itt a nap rendesen süssön. Úgy látom, most kisüt a nap. Van csak 120. Nem megint 200. Most nem kapunk annyit napelemből gyakorlatilag, hogy ledolgozza teljesen. Úgyhogy várunk. Mert na, most lesz a jó. Most ledolgozta megint 50 wattig. És leállítom a villanykályhámat. A mutatókat nézzük. Na így, hogy már kaptunk rendes napelemet, így meg is történt a visszarúgás. Természetesen ez még működik. Hát na, egy aprócska kis rugás azért van, de alapvetően működik a kiegészítő mód, folyamatosan nem táplál be. Na hát ez van. Azért nem kettős konverziós, és most visszatértünk 220 voltra innentől kezdve, hogy megint tapus módba mentünk, mert az előbb 227-re állt be. Tehát ha most én visszakapcsolom neki a hálózatot, ő ugye össze fog szinkronizálni vele, rögtön egyébként, nem egy hét múlva. És látod, átszinkronizált a hálózatra, hiába le van véve 220-ra. Az a beállítás csak SBU módban érvényes. Hát a hálózatra kötéssel csak óvatosan. Ha van okos órád, akkor inkább ne. Továbbra is ezt mondom, de mindenki azt csinál, amit akar, ezt is mondom. Rád van bízva. Tegnap este, amikor a jelalakot néztem, ugye akkor csak akuból dolgoztunk, és szép jelalakunk volt, 2 kW felett, viszont a színuszgörbe teteje az egy kicsit úgy letört, ellaposodott. Na nézzük most meg ezt napelemmel is, konkrétan, hogy csináljuk úgy akkor, hogy akkor csatlakoztassam, amikor mutatom is közben. Most 2,5 kW terhelés van rajta, hát majdnem csúcsra van járatva az inverter, de most kapunk ugye a napelem oldalról is segítséget. Beállítom 3 kW-ra, és nem törik be a teteje. Tehát lehet, hogy a tegnap este az volt a probléma, hogy az egyszem akkumi alatta volt, nem tudta kiszolgálni rendesen az invertert. Mert most egyébként
Szépen tartjuk egyébként ezt a feszültséget, amit beállítottunk. Mondjuk a feszültséggel tegnap este se volt probléma, mert a 220 ez meg volt ugyanígy, mint most. Csak 3 kW-nál már be volt törve a teteje a színusz hullámnak. És most is tartjuk szépen a 3 kW-ot, de már kapjuk az overloadot. Hát tegnap este nem kaptunk overloadot. 6 darab kis hősisire. Ez érdekes. 2,5 kW. Beindítok még egyet. Igaz 3 kW fölé megyem most valami oknál fogva. Elértem, hogy. Tegnap este simán működött. Vannak itt azért érdekes anomáliák. Igen, már tolja is gyakorlatilag, hogy ő szerint ez már sok. Ha kikapcsolom, akkor ugye abba hagyja azonnal. Pedig most még napelem segítség is van. Nézzük meg csak akuból mit csinál. Már látszik. Kicsit a bőrbe az már nem olyan. Ha bekapcsolok még egyet, akkor még laposabb lesz. Tehát csak akuból nem olyan szép a színuszunk. Na jó, de a feszültségünk se az igazi. Az is igaz. Viszont itt nem dobja a hibakódot. Na ez hogy van? Ha van napelem, akkor sok neki a 3 kW, csak akuból már nem sok. Ez azért rejtély. És ugyanúgy terheljük gyakorlatilag, névlegessel, minden további nélkül. Nézd meg, semmi baja nincsen, azt mondja, nyugodtan mehetünk, akuból mehetünk, téphetjük a száját, felkapcsolom a napelem oldalt, majd mindjárt elkezd dolgozni, akkor már van baja. De jó, többet tud akuból, mint napelemmel. Ez érdekes egyébként, de ilyenkor nincsen gond a színuszjellel, tehát teljesen okés alapvetően, és szépen nyeli a villanyt. Tehát nagyon szépen húzza be egyébként a dolgokat. Bár várjál már, lehet eszembe jutott valami, hogy mi itt az overload. PV-ből 3,22-t kapunk. Lehet, hogy ez neki a problémája. Ha már ilyen szépen süt a nap, akkor azt mondom, hogy csináljunk most egy olyan tesztet, hogy ezen a 2,5 kW-on járatom az invertert húzamosabb ideig. Konkrétan ez pontosan megfelel a 80%-os szabálynak. Hát 84 érted, de a lényeg az, hogy nem 3 kW-on járatjuk. És megnézzük hőkamerával, hogy mit fog csinálni. Kapunk a napelemből eleget egyébként. Majdnem 10 amperesbe megyen egyébként, úgyhogy nagyon-nagyon adja. Ennyi és az annyi pontosan. 3 kW felett jön be napelemből. Hát lehet, hogy nem kellene többet rákötni egyébként, mint 3 kW napelemet. Most így azt mondom alapvetően. Mert hogy túl tudja tolni. Hát valamivel több mint egy fél órája üzemelünk. Ott mennek szépen a hősisik. Nagyon szépen tolják a meleget. Ahhoz képest, hogy április végét írjuk, felfér a fűtés. Tisztára hihetetlen. Ott látható a konnektorsorunk. Napelem oldal dolgozik rendesen, 3 kW-tal tolja neki. Az inverter viszont nem melegedik, tehát tűri ezt a 80% körüli folyamatost. Minden probléma nélkül, tök hideg idézőjelbe. Látszik, hogy bal oldalt fúj jobban egyébként a ventilátor, tehát itt melegedik jobban, ott kevésbé. Tehát egyformán fúj érted, de itt melegebb levegő jön két nap. És jól. És egyébként nagyon szépen tartjuk a 3 kW-ot napelem oldalon. 10 ampere. Fölé nem láttam menni, tehát valami korlát lehet benne nagy valószínűséggel, mert biztos, hogy tudott volna fölé menni, hogyha akart volna. Bár ugye per pillanat az igény se kívánja azt, hogy menjen feljebb, mert hát nem tudunk többel fogyasztani, és az akku is tele van ugye
Azt már láttuk, hogy az MPPT nagyon jól dolgozik, sőt, hogyha megkapja ezt a 300 és 400 volt közötti munkapontot, 3 kW fölé is ment minden probléma nélkül. Az ígéret viszont az, hogy 30 volt és 500 volt között lehet rá napelemet kapcsolni. Hoztam ide egy ilyen stringet per pillanat, ami hát ilyen 120 volt üres járattal rendelkezik nagyjából. És egy ilyen, 400 watt alatt maradunk valamivel, maximum, jelen állás szerint, mostani napsütésbe. Fellegeink nincsenek szerencsére, úgyhogy állandó teljesítményt tudunk kapni. Használgatja a napelemet, tartja ezt a nagyjából 100 voltot a mérőműszereim szerint. Nézzük az inverter saját bevallását. Egy ilyen 28 és 50 watt között ugrándozik itt a teljesítmény a napelemből bejövő. És 115 volt az üres járatunk, hát tele az akku. Na, teszek egy fogyasztót, hogy hadd lássuk már, hogy ha elkezd dolgozni a napelem oldal, akkor mi történik. Úgy látom, akkor is tartja ezt a 90 valahány voltot, szóval az MPPT az példásan működik. Teljesítményben azt mondja, hogy input 4 ampere, ez jó. 380 wattot ki tud csavarni belőle. Ebből az alacsony munkapontból. Hát ez majdhogy nem már példás kategória. De én megmondom neked őszintén, hogy én nem gondoltam volna, hogy ez ilyen hatásfokkal fog dolgozni. De tartja egyébként az áramot és a feszültséget is. És én is vissza tudom igazolni, nem csak amit a inverter saját bevallása szerint mutat. Na, az persze más kérdés, hogyha ténylegesen valaki törpefeszültségbe gondolkozik, hát nem tudom rákötni 3 kW napelemet 100 volton. Mert az nyilvánvalóan nem lesz lehetséges. Szóval oda kell a nagy feszültség mindenféleképpen. De hogyha sorba kötöl mondjuk 3 darab 400 wattos napelemet, ami legalább 34 voltos munkaponttal rendelkezik, fog működni az inverter. Minden probléma nélkül. Összességében tehát elmondható, hogy az inverter a kiírt adatokat hozza, minden probléma nélkül. A 80%-os szabályt illik betartani mindenféleképpen. Lehet rátenni rendes napelemstringet, még a kicsi feszültségtől sem riad vissza az MPPT. Alapvetően egy tök jó inverternek mondható, hálózatra kötéssel csak óvatosan, ugyanis itt is fennáll a leszabályzásnak a lassúsága továbbra is. Na de hát nem egy kettős konverziós inverterről beszélünk. Ha viszont egy off-grid rendszerről beszélünk, akkor ott ilyen problémák ugye nincsenek. Nekem nagyon tetszik egyébként ez a kis inverter, hasonlóval kezdtem én is, csak abban még nem volt kiegészítő mód. A leírásban lesz egy link, hogy honnan beszerezhető a készülék, hogyha valaki ilyet keresne. És ne feledjétek, akik érkeztek Batonyára, egy szerencsés hazaviheti, hát amennyiben szüksége van rá, csak természetesen nem erőszak a disznótor. A következő videóig is, na csá! 3000 volt per 3000 wattos, amit ígér a készülék, és ez be is tartja. 6000 volt ampert ír papírforma szerint, hát ilyen millisekundumokig. És akkor... Hát most viszi vagy nem viszi, érted? Hát most ez itt a kérdés. Nem viszi. 58-as hibakód. Hát nyilván egy újraindítással megoldható a dolog. Lekapcsoltam. Reméljük, hogy nem tettük tönkre. Igen, működünk. Visszakapcsolom. És működünk. Visszajött a 230. Tehát megvédi magát, hogyha
egy mikroszilver vagy, és rá akarsz tenni egy olyan kompresszort, ami irreálisan nagy teljesítményt akar kivenni belőle. Hogy demonstráljam, tudom mutatni, hogy működünk. Továbbra is működik a ventilátorunk. Szóval nyugodt szívvel pályázhattok rá. Na tényleg, csá!